Jó reggelt kívánunk Hongkongból. Beszereztük a reggeli pusztárbant, vaníliás zsömlécske. És ez a videó, ez most még tegnapra tartozik, de ezt nem veszitek észre, mert valószínűleg bevágtam a megfelelő helyre. Este már nem csináltunk bejelentkezést, mert egy, hullafáradtak voltunk, kettő, hangunk annyi sem volt, mint most pedig. Nagyon jó hangja van? Nem nagyon van. Nincs hangja. Kicsit megfáztunk már párszorra, tüdőnk már nem tud, nem tudja elviselni a klímát, már az agyunk is kezd szétesni. Szóval voltunk jobban, de azért jól vagyunk. Jól vagyok. Csak kicsikét le vagyunk amortizálva. Felvettük a hiperszexi turista öltözékünket. Zokni és szandál. Nagyon, nagyon divatos. És most éppen igyekszünk a metróhoz. Na mindegy, ez a videó majd nem ez lesz, úgyse. A tegnapi napra akartunk egy összefoglalót csinálni, csak itt elkalandoztam. Ha nem ütnek el, akkor folytatom is tovább. Szóval... nem nagyon lehet elmondani, hogy mennyire jól éreztük magunkat. Szerintem... Leírhatatlanul szuper volt. Szerintem hozta a várakozásainkat, sőt... Sőt, felülkerekedett. Igen, amikor az esti felvonulás volt, és mentek ezek a kivilágított karakterek, és a zene, az egész utca, meg minden, akkor ilyen érzelmi túlcsorduláson mentem már át kávé. És tényleg nagyon-nagyon színvonalas, már nem csak a színek miatt, hogy ki volt világítva, hanem minden nagyon-nagyon-nagyon jó meg volt csinálva. Tehát ez a 180 fokos 3D-s előadóterem, mint hogyha egy színházba lettünk volna, de közben ugye vetített volt. Tehát ott úsztak, játszottak előttünk tényleg a karakterek, a hullámvasutak. No, thank you. A bányás hullámvasút. Meg a színház. Az oroszlán királyos előadás az... Tehát összerittyentettek, de jó, ezt olvastuk, hogy kb. Egy ilyen Broadway szintű, azért nem mondom Broadway szintű, de nem volt a Broadway-en egyébként. De nagyon-nagyon-nagyon jó előadást csináltak. Tényleg nagyon-nagyon profi megcsinálták, nagyon ügyesek voltak. Az Iron Man-es, tehát a legtöbb hintát vagy látványosságot kétszer kipróbáltuk, annyira kevesen voltak. Ugye megvettük a Priority jegyünket, amit összesen egyszer tudtunk kihasználni, de ott se kellett volna szerintem nagyon. És ezt tisztelem, mintha Londonban lennénk, csak máshol jelenkült a buszok. Ami teljesen meglepő volt, hogy mennyire kevesen voltak. Ez nagyon... Nagyon, de így nagyon könnyen feljutottunk, de úgyhogy könnyedén mindenhol feljutottunk. Igen. Na hát összefoglalva, könnyen oda mentünk, minden easy peasy volt. Az annyira kedvesek, segítőkészek, türelmesek, amit elképzeltünk, hogy mi lesz itt, hogy mindenki lögdösni fogja egymást, meg bunkó, meg mit tudom én, ahhoz képest pozitívan csalódtunk. Most viszont el kell, hogy köszönjek, megérkeztünk a metróhoz, a csimcsacsú csimcsú csancsó, köszönöm, megfulladunk. Szóval jó volt, nagyon megérte már, csak ezért is eljönni. Bocsasztom a Plutóval meg a Mikivel. Igen. Na, összehaverkodott velük. A Mini meg puszit dobott neki. Igen. Tiszta jobban lettünk. A telefonszámokat is megadták, és majd hívjuk őket, hogy mikor jönnek meglátogatni minket, ha nem. Elköszöntünk, ennyit a Disneylandes összefoglalóra. Szuper volt, és tényleg, ha ennyi lett volna Hongkongból, már megérte. De most megyünk tovább, aztán majd jelentkezünk később, hova is. Hello! We'll be right back.
átnyugszik. Olyan, mint egy kis baba. Az nyelvekszik. Megtaknyodzik. Itt vagyunk fenn a Big Budánál, és ez volt az első, egyik látványosság, amit nagyon szerettünk volna megnézni, főleg ő, majd én is, csak hogy ő találta először. És kicsit ilyen kízi-pízire vettük a napot, nem rohantunk, feljöttünk a kéblőkára, ami önmagában nagyon jó élmény volt, mert ahogy jön fölfelé a kéblőkár, le lehet látni a hongkongi reptérre, ami meg nekem nagy álom volt, egyszerűen elvissak. Nagyon, nagyon érdekes, ugye az egész egy mesterséges szigetet le lett létrehozva. Plusz láttuk azt a részt, amiről már sok fényképet láttam, meg videót is, hogy az autóút a tengeren megy, és egyszer csak elmegy a víz alá, aztán meg megint később feljön, hogy a hajók, meg a különböző óceánjárók, meg teherhajók át tudjanak menni ott. Szóval nagyon jó volt ide felvezető út is. Itt van egy kis village, ami már a videóban benne volt, azt láttátok. Nem, nagyon szépen megcsináltak. Tele van étteremmel, mindenfélével, tehát van helyi, van európai, amerikai, minden, olasz, minden és van. És a változatosság kedvéért egy helyiben vagyunk. És egy helyi étteremben vagyunk, majd beszámolok, hogy milyen volt az étel. És ma van az első nap, hogy végre nem fáj a hasam. Az elmúlt nem tudom én nagyon hosszú időszakban, úgyhogy végre van kedve menni, és szívesen fogok enni. És itt most megpihenünk, aztán megyünk le a városba. Találtunk egy-két piacot, meg egy-két érdekes utcát, amit azt mondják, hogy érdemes megnézni. Aztán este megyünk egy éjszakai piacra, tehát ma ilyen sétálós nap lesz. Nagyon szép időnk van, süt a nap, kicsit felhős néha, de pont kellemesen. Na, tudtam egy kicsit drónozni, nem akartam túl, nagyon, annyira nyugodtság van mindenhol, hogy most, hogy már van néhány ember itt az utcán, ez most már tömegnek számít. Tehát akkor megérkeztünk, akkor olyan volt, mintha már lezárták volna a területet, és egyszerűen akik meg itt vannak, azok meg tök nyugodtak. Tehát, na mindegy, ez egy érdekes tapasztalás. Meg a Nagy Butáról nem beszéltél, az is gyönyörű volt. Most akartam még mondani arról dolgokat. Nagyon high lépcsőfok volt? Nem számoltam végül, mert abba hagytam, nagyon fárasztó volt. Sok. Nagyon sok. Nagyon sok meredek, de viszont amikor az ember felér, és ott van fölötte, fölé magasodik ez a hatalmas Butha, gyönyörű szép szirmok, ami ül, nagyon békés, és a kilátás körbe egyébként minden irányba, tényleg 360 fokban gyönyörű. De el lehet látni a tengerig az egyik irányba, a másik irányba a völgyre lehet rálátni, ahol volt egy monostor, és oda elmentünk, és az is nagyon-nagyon szép volt. Be lehet menni az épületbe, és van egy kis kiállítás, az is nagyon érdekes volt. És lehet egyenkarkötőnk, ommani, pedig meg most. Igen. Kicsit tépi a szőlőmet, tehát valószínűleg gyantázni nem nagyon kell, vagy a zsuklomat, de viszont nagyon örültünk neki. Nem beszélek többet, mert sokára majd megyünk le a városba, aztán majd megjelentkezünk. Elköszönünk, aztán mindenkinek minden jó.
gyors esti bejelentkezésünket hallhatják, kedves nézőink, Konghongból, miután elvégeztük az orvosi szakkört, és megkaptuk a felszerelésünket. Na jó, igazából a vírusvédelem miatt van, reméljük, hogy nem kapunk el semmit. Ennyit tudtunk tenni az ügy érdekében. Már van elég bajunk a nélkül is. Igen, ez a robothangú kis cincegő valami csoda mellette van dúli. Nem a város zaja miatt van ilyen hangja, hanem azért, mert ilyen a hangja. Mikor is jelentkeztünk be utoljára? A Big Buddha után. Ja, igen. A Big Buddha után lementünk a cable car-rel, ami nagyon jó volt megint csak. És átjöttünk a városon, megnéztük a Ladies Marketot, ahol egy darab ladies nem lehetett venni. Nagyon rossz volt. Nagyon rossz volt. Arra számítottunk, hogy majd itt Kínában de jó piac lesz. Nem. A legrosszabb volt, amit igen. De se baj. Gondoltuk, hogy visszamegyünk a szállodába, megpihentetjük a csülkeinket, és utána visszamegyünk... Ja, mindenhol Miki meg Mini van. Visszamegyünk a szállodába, megpihentetjük a csülkeinket, és ha megnézzük a másik éjszakai marketot, hogy legalább az majd milyen jó lesz. Azt írták, hogy ez a legjobb market itt. Szar. Úgy. Még rosszabb, mint a másik. Ja, és itt sem volt ladies. Na mindegy, tehát a piac az hanyagolható volt. De itt volt egy ilyen pornóújságüzlet, vagy mi. Ó, vagyunk. Nem itt, a marketon. Ja, azt hittem, hogy már... Csak nem lehetett ladies-t kapni. Ja, jó, de hát újságba, ez kitérdeket. Azért közben ránézünk a térképről. Na persze, mondtam én, hogy nem értik ezek. Közben ránézünk a térképről, hogy jó felé megyünk-e, mert mindjárt el kell majd mennünk balra. A lényeg az, hogy lejöttünk este ide a kikötői részhez, ahol vannak a fények. Nagyon szép. És mert nagyon ködös minden, az egész így fény lett, mint egy búra. És némelyik épület ködben volt. Igen. Mit akartam még mondani? Volt DJI reklám is, nagyon jól nézett ki. És volt egy srác, aki meg keresgélt a DJI Mavic Pro-ját, hát nem hiszem, hogy megtalálja a szegény. Tudom, milyen érzés. Amit akartam igazából mondani, ameddig még van valamennyi hangom, egyre jobbak vagyunk. Most nem tudlak helyettesíteni. Ja, egyikünk jobb, mint a másik. Ahogy nagyon-nagyon pozitívat csalottunk tényleg, tehát még mindig fogjuk fel. Szerintem itt kell. Ott kell, ott van az a zöldes. Aha. Mert observatívó. Igen. Írnom kellett a vízumra azért, vagy hát a kártyára. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon pozitív a család. Csalódtunk azon a területen, hogy azon a téren, hogy nagyon kedvesek, nagyon jól szervezettek, nyugodtak. Hát néha olyan forgalmas utca szakaszokon vagy metroállomásokon, ahol sok ember van, olyan csönd van, hogy suttogva beszélünk, hogy nagy, aztán zaj csináljunk. Valami drága a város, tehát drágább sokkal, mint London. Még a Super Dry Store is sokkal drága. De tényleg, viccet félretéve, nagyon-nagyon drága. Sokkolóan drága. Viszont látszik, hogy ebből elég pénzük van, ugyanis Tesla annyi van, mint égen a csillag, mint a Suzuki otthon, de tényleg. A Maser, itt is itt áll egy Maserati, előtte egy Honda Tuning, az R8-as, meg ilyenek, tehát ilyen eszméletlen. McLaren, minden. Tehát tényleg Londonban ennyi jó autót nem lehet látni. Ja, pont itt áll valami, megint valami szépség. Tuning, legújabb RS5-ös, kicsit megspékelve valami tuning szettel. Ja nem, ez TT? Aha. Legújabb TT. De mögött ott áll egy másik TT tuning. Na mindegy. Szóval nagyon jó kis napunk volt ma. Jó, elfáradtunk. Hál' Istennek az ebéd jól sikerült, mert pont az ebéd előtt voltunk ugye bejelentkezni. Menjünk az úton, és akkor nem kell lépcsőzgetni. És végre ettünk normálisat. Vacsira viszont kitaláltuk, hogy megyünk a Mekibe, nem ritkózzunk, hogy megint valami szart tegyünk vacsorára, mert az múltkor nagyon hazavágt a gyomrunkat. Gondoltuk, hogy a helyi
valami helyi megkiteszünk, tehát és itt nincs annyi, volt. Tehát amennyire Puerto Princesába... Pontosabban van ezek a burgerek, de... Igen, tehát egy-két plusz ilyen burger van, viszont, ami volt, ugye imádom a főtt kukoricát, és van főtt kukoricájuk le, ilyen kis dobozba belevágva, és ez nagyon finom volt. Szóval a pocink tele, jól sétáltunk, hangunk már nincsen, itt vagyunk a szállodánál, és hihette, tök jó volt itt sétálni most itt Hongkong belvárosában, és holnap pedig megyünk fel a Victoria Peakre. Majd onnan is bejelentkezünk, szerintem már elköszönök, mert már az utolsókat rúgja a hangom. És mikrobi se tud nagyon segíteni. Nem. És megérkeztünk a Stanford Hillview Hotelhez. Most elköszönünk, mert mindjárt valakit levelek itt a GoPro-val véletlenül. Aztán jelentkezünk. Hello!